Sziasztok! Most újra megnézzük, hogy mi a helyzet vele. Mi van nála, min gondolkodik, mit érez. Előbb csak úgy általánosságban, aztán a végén megkérdezzük, hogy veled kapcsolatosan mi van benne. Szóval a szokásos, mi a helyzet vele. Most csak úgy általánosságban véve kérdezzük a kártyát. Mi a helyzet vele? Mi van nála? Mi történik? Kijött az utazás, a szomorúság, a szerencsétlenség, a szerelem és a hamisság. És hát ez nekem azt jelenti, hogy eléggé oda van, mert hogy elég szerencsétlenül alakult az ő szerelmi dolga, és most ilyen úgy vigasztalja magát, hogy hazudik magának, hazudik a környezetének, hazudik mindenkinek, de ettől függetlenül nagyon nagy szomorúságban van. Lássuk, hogy mit jelent itt a szerencsétlenség. Kijött rá a házasság, a levél és a kevés pénz, és ezért nekem azt mondja, hogy ha van tartós kapcsolata, vagy van egy kapcsolat az ő életében, ami esetleg például szerződésen, vagy megállapodáson, vagy elköteleződésen alapul, akkor az kezd így szertefoszlani. Tehát úgy tűnik, hogy ő megpróbálja kihúzni magát ebből a kapcsolatból, ebből a szerződésből, ebből az elköteleződésből ő megpróbál kihátrálni. És lássuk akkor, mit jelent itt a hamisság. Kijön rá az üzenet, az özvegyasszony, a tolvaj, féltékenység és a ház. Ebből nekem az jön, hogy nem mond igazat. Van az ő életében valaki a környezetében, aki olyan úgy tekint rá mondjuk, mint egy anyára, vagy mint egy idősebb nőre, akire érdemes figyelni, és én nekem most ebből az jön, hogy ő neki nem mond igazat. És úgy is gondolja, hogy ez az idősebb nő, ez ő neki elvitte a reményeit, és félelmeket él meg a házzal kapcsolatosan. Hoppá, ki is aludta, gyertya. Úgyhogy valószínűleg ott elég sok minden történhet neki ott a házban, ami benne félelmet kelt. A gyertya is kialud, és sötétséget jelez, úgyhogy nincs jó állapotban. Egyértelműen ezt mutatják a lapok, hogy nincs jó állapotban. Rendben, akkor megkérdezzük azt, hogy milyen gondolatai vannak neki, mi járnak a gondolatai, mi az, amit ő gondol, mind gondolkodik mostanában, mivel kapcsolatosan,
gondolkodik. Lássuk az ő gondolatait. Természetesen ez a személy, az, akire te gondolsz most, ő lehet férfi, hogy a személyjelölő is mutatja, de lehet nő is, ez tőled függ, hogy te kire gondolsz. Férfira, nőre, ez tőled függ. Jó. Az ő gondolataiban kijött az ajándék, a váratlan öröm, a betegség, a remény és a bíró. Hát a múltra vonatkozóan nagyon sokat gondolkodik azon, hogy őt egy váratlan öröm érte, mint egy ajándékot élte meg ezt a váratlanul érkezett örömet, de történt ott valami, ami miatt a benne keletkezett remények azok szertefoszlottak, és a gondolatai most kifejezetten a körül járnak, hogy valamilyen döntést vagy igazságot kellene meghozni. De lássuk, hogy esetleg mit jelent itt ez az ajándék. Megkérdezzük, hogy mi volt neki az ajándék. Milyen ajándék volt ez az ő számára? Kijött rá a szerencse, a gondolat, az özvegyember és a nagy pénz, és ezt én most úgy érzem, hogy ő nagyon magányos volt, és a gondolataiban nagyon vágyott valami pozitív fordulatra, valami nagyon jóra. És ez az ajándékkal ez meg is érkezett a múltban a számára. Teljesen váratlanul, egy olyan helyen, olyan módon, amire ő abszolút nem számított. De lássuk, hogy mit jelent itt a betegség. Mi lett ezzel az ajándékkal? Kijött rá a házasság, a bosszúság és a hűség, és ebből nekem most az jön, hogy ez a tartós kapcsolat, amin az előbb is láttuk, hogy kijött, hogy szerencsétlenségként érzékeli, itt a gondolataiban is nagyon foglalkoztatja őt, és állandósult, tehát benne ebben a házasságban, vagy a tartós kapcsolatban állandósultak a viták, a veszekedések, a harcok, a küzdelmek, és ez okozza a reményvesztését is. Akkor lássuk, hogy mire vonatkozik itt a bíró az ő gondolatai között. Mire vonatkozik a bíró? Kijött rá a veszteség, a levél és a szerelem rapja. Hát ez alapján én azt gondolom, hogy ő nagyon foglalkoztatja az érzései, és az, hogy milyen veszteség érte, milyen veszteséges állapotban van ő az miatt, mert az érzéseivel nem tud kapcsolódni, nem tud beszélni róla, nem tud kapcsolódni, és nem tud elköteleződni felé. És a bíró lapja jelentheti azt, hogy ki kellene derülni az igazságnak végre. Tehát, hogy ő maga is érzi a belső kényszert arra, hogy elfogadja ezeket az érzéseket, aminek a hiányát most már érzi. Jó, akkor lássuk azt,
hogy milyen érzések vannak benne. Lássuk azt, hogy milyen érzések vannak benne, mert a gondolatai azok nagyon szomorúak, nagyon negatívak, nagyon sokat tépelődik, vívódik magában, de milyen érzések vannak benne a jelenlegi helyzetében, azt nézzük meg, az ő jelenlegi érzéseit a saját világával, saját életében. Az érzései. Elég érdekes lapok jöttek ki, a ház, a szerencse, az állandóság, a tolvaj és az üzenet. Ez alapján azt gondolnám, hogy nagyon jó élete van, nagyon jó érzései vannak, örül, boldog, minden stabil, jó, és teljesen ellentmondással van a gondolataival, mert hogy örül annak, hogy ő nagyon szerencsés, ő nagyon jól van, nagyon stabil, tök jó tud beszélgetni, szóval minden úgy helyén van az életében, legalábbis ezt mutatják így elsőre ezek a lapok. De lássuk azt, hogy mit jelent itt a szerencse, mi az, amit ő szerencsének él meg az otthonában, a házban, mit él meg ő szerencsének, mit érez ő szerencsének. A szerencsére kijött a levél, a pénz, a szomorúság és az ajándék. Itt azért már kicsit árnyalódik a dolog, de továbbra is az látszik, hogy ő szerencsének éli meg, hogy van az otthona, ott lehet beszélgetni, ott jólétben élnek, van ott szomorúság is, meg vidámság is, de egyébként úgy teljesen jó ez neki, mondja ő. És lássuk, hogy mit jelent itt a tolvaj. Mégiscsak nézzük meg, hogy mi a tolvaj az érzései között. Kijött rá a féltékenység, a váratlan öröm, az özvegyember, a betegség és az utazás. Még azt megkérdezzük, hogy hova utazik, mire vágyik. Hoppá! És itt az utazás, és akkor arra megkérdeztem, hogy hova utazik, ugye kijött rá a vágy, a vágyra kijött a halál, és a halálra pedig a szerelem. Úgyhogy itt már azért nem annyira egyértelmű ez a minden szuper, minden jó dolog, ami elsőre látszott, mert hogy vannak benne félelmek. Félelmek, hogy az ő látszólagos öröme az valójában nagy magányosságot takar, félelmek attól, hogy nem jön össze az, amire ő vágyik, mert hogy ő titokban azért nagy vágyakozással van egy eltűnt szerelem iránt. Ugye az előbb is kijött már ez a hasonló módon, hogy az ő rejtett mélységeiben ott van egy elmúlt szerelem, ami után ő vágyakozik, és még mindig benne van nagyon mélyen. És itt az érzéseiben, a mély érzéseiben ugyancsak meglátszódik. Jó. Megnézzük a tudatalatti érzéseit, azon, mivel nem néz szembe, mert ez szerintem elég kettős megint ez az ember.
elég kettősen éli meg az életet. Vannak a tekintetben, hogy magának sem vallja be. Tehát, hogy maga elől is titkolja azokat, hogy mi az ő valódi dolga. Tehát az ő be nem vallott érzéseire vagyunk most kíváncsiak. Azt szeretném, arra kérnék szépen lapot, hogy mi az ő be nem vallott érzése jelenleg. Mi az ő be nem vallott érzése? Amit nem ismer el, milyen érzései vannak. Kijön rá az ajándék, a pénz, a hűség, az utazás és a hamisság. Nagyon-nagyon mélyen van benne ez a magam elől is eltitkolom az igazi érzésemet, mert ugye itt úgy kezdődik, hogy nagyon jól érzem magam, minden rendben van, én hűségesen kitartok emellett a gondolat mellett, és a végén becsúszik oda az, hogy nem igaz, hogy ez mind hamis, ez mind hazugság. Lássuk, mit jelent itt az utazás. Az utazás. Aha, igen. Az ugye hasonlat, mint az előbb. Kijött rá a szerelem, a bosszúság és a gondolat. Tehát, hogy ő belső magában harcol és küzd a gondolataiban, a fejében, küzd ezzel az érzéssel, a szerelmen, az szeretetteljes érzéseivel, és a gondolataival nyomja el ezeket, és hazudik. És lássuk, hogy mit jelent itt a hamisság, mire vonatkozik a hamisság, kinek hazudik ő. Kijött rá a szerelmes nő, a vágyakozás, a gyermek, a halál, a tolvaj. Tolvajra a kevés pénz, a házasság, a félelem és a levél. Hát igen, tehát minél mélyebbre megyünk, annál inkább kiderülnek az ő maga elől is rejtegetett érzései. Tehát amit mondtam, hogy mire vonatkozik itt a hazugság az érzéseiben, hát a szeretett nővel kapcsolatosan vannak ezek a áltatások, hazugságok, hogy mennyire vágyik rá, mennyire vágyna vagy egy gyermekre ettől a szeretett nőtől, vagy egy új kezdetre ezzel a szeretett nővel, és hogy megváltozzanak a dolgok, mert pillanatnyilag minden üresnek és értelmetlennek tűnik az életében. Ez a tartós kapcsolat, amiben van, ez tele van féltékenységgel, félelemmel, ettől, tehát az érzéseiben, a valóban mély érzéseiben ő neki nagyon-nagyon sok fájdalom van, de az agyával nagyon tudja kontrollálni. Mérhetetlenül érdekes ez a dolog, ez a kettősség, amit ő képes megvalósítani. Hát lássuk, hogy veled kapcsolatosan milyen gondolatai vannak. Mit gondol ő rólad? Mit gondol ő veled kapcsolatosan? Milyen gondolatai, érzései vannak veled kapcsolatosan? Milyen gondolatai és érzései vannak veled kapcsolatban? Lássuk.
és kijött rá a vágy, a remény, a levél, a kevés pénz és a veszteség. És közben, ahogy kiraktam a vágyat, elaludta a gyertya is, vagy hát a nécses, és olyan, mint hogyha kihúnyó félben lenne benne a vágy és a remény, hogy lehet köztetek még valami, mert nagyon nagy benne a vágy, nagyon nagy benne a reménység, hogy veled kapcsolatosan, hogy beszélhet veled, bár jelenleg nem látja ennek esélyét, sőt, az egészet úgy éli meg, hogy ez egy vesztes ügy, és mégis benne van a vágy. De az is lehet, és erre mindjárt rákérdezünk, hogy mit jelent itt ez a veszteség. Tehát nézzük meg, hogy a vágyai, reményei mire vágyna is veled kapcsolatosan. Milyen vágyai vannak veled kapcsolatban? Milyen vágyak vannak veled kapcsolatosan? A gondolataiban. Kijött rá az ajándék, az özvegyasszony, a féltékenység és a lelkész. Nagyon mély lelki fájdalmai vannak, ahogy az előbb is mondtam, és veled kapcsolatosak ezek a fájdalmak. Ha te idősebb vagy, mint ő például, vagy legalábbis érettebb gondolkodású, akkor vágyik arra, hogy te legyél ismét az ő ajándéka, és hogy ott legyél neki minden szinten, testileg, lelkileg, érzelmileg, minden szinten erre vágyik gondolataiban, és lássuk, hogy mit jelent itt a kevés pénz, mit jelent az ő gondolataiban a kevés pénz. Kijött az özvegyember, a ház és az állandóság, amiért ezt szinte megvalósíthatatlannak látja, az, hogy ő úgy gondolja, hogy ő be van betonozva a jelenlegi életkörülményeibe, hogy ő ezen nem képes változtatni. Itt legfeljebb az égieknek a beavatkozása segíthet rajta, és lássuk a veszteséget, hogy mi az, amit veszteségként él ő meg. Milyen veszteségei vannak? Kijött rá a pénz, a szerelmes nő és a hűség. Tehát ő veled kapcsolatosan nagyon nagy veszteségnek éli meg a hiányodat, és úgy érzi, hogy te már nem vagy hozzá hűséges, és az előbb a félelmei is arra utalhatnak, hogy fél attól, hogy elveszít. Tehát ezek az ő gondolatai veled kapcsolatosan. Megnézzük azt, hogy milyen érzései vannak veled kapcsolatosan. Bár ezek nagyon szép és mély gondolatok voltak, de hogy milyen érzései vannak veled kapcsolatosan. Milyen érzések vannak benne. Mit érez irántad? Erre kérdezünk rá. Erre kérdezünk rá, hogy mit érez ő te irántad.
Mit érez ő te irántad? Kijött rá a szomorúság, az üzenet, a remény, a lelkész és az ellenség, ami azt jelenti a számomra, hogy ő nagyon szomorú, nagyon reménykedik benne, hogy beszélhettek újra, mélyen kötődik lelkileg hozzád, és valószínűleg benne van egy ilyen ellenséges, gátló dolog, ami nem engedi meg, hogy ő mélyebben érezzen, vagy mélyebben kötődjön hozzád. De lássuk, hogy mit jelent itt a szomorúság. Miért érzi ő szomorúnak magát veled kapcsolatban? Miért érzi ő szomorúnak magát? Ugyanez jött ki, mint az előbb is, hogy kijött rá az özvegyember, a ház, a váratlan öröm és a levél. Tehát ő azért érzi szomorúnak magát, mert hogy ott van tehát hogy ő be van oda betonozva, ahol él, és nagyon örül, ha kapott tőled üzenetet, akkor nagyon örült annak, vagy ha kapna üzenetet, akkor annak tudna örülni, de jelenleg inkább a szomorúságába van belefeledkezve. És lássuk, hogy mit jelent itt az ellenség, mert én úgy gondolom, hogy az ő saját belső vitáit jelenti. Igen. Kijött a bosszúság, a hamisság és a pénz lapja rá, ami megerősíti azt, amit mondok, hogy ő benne belső harcok vannak, küzd magában, ugye a vetés eleje óta az jön ki, hogy ő hazudik saját magának, és nagyon nagy harcokat él meg az ő érzéseiben, a gondolataiban, amivel uralja a gondolataival az érzéseit, mert még nagyon erős benne az anyagiak iránti vágy, tehát valószínűleg a ház, amiben él, hogy ahhoz ragaszkodik, a pénz, amit ez jelent, a vagyon, a régi hite vagy gondolatai, agya szerinti értékek, azok nagyon-nagyon erősek benne, ugyanakkor, ahogy láttuk, a gondolatai és érzései mélyén, amikor megkérdeztük általában, akkor ott nagyon mélyen ott voltak benne az érzések, az érzések utáni sóvárgás és vágy, és itt pedig kijött az, hogy lelkileg kapcsolódjatok. Na, erre is nagyon vágyik. Tehát ez az ellentmondás van ő benne pillanatnyilag veled kapcsolatosan és magával is. Jó, hát most akkor ezt itt befejezem, és hamarosan hozom azt is, hogy mire számíthatunk tőle, vagy te mire számíthatsz tőle, lesz-e feléd lépése, lesz-e bármilyen lépése, és konkrétan feléd lesz-e lépése, lehet-e neked valamit tanácsolni, kapunk-e valami tanácsot, hogy mit tegyél, mert hogy őt nem tudom, hogy ő megnézi-e, de ha megnézi a videót, akkor magára ismerve talán rájön arra, hogy a környezetünk hibáztatása
a döntésképtelenségeinkért, a ragaszkodásainkért, az nem vezet sehova, csak a szomorúsághoz és a magányhoz, a lelki magányhoz, és az semmivel nem pótolható. Köszönöm, ha itt vagy, megnézed, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és köszönöm, ha megjegyzést írsz. Minden jót kívánok mindannyiatoknak, és sziasztok!